Most megmutatom, hogy hogy fogod beállítani, hogy egy teherautóra mennyit pakolj és mennyit pakoltál. Bemész egy dokumentumjel az F3-ba, itt vannak a munkák. Kiválasztod, hogy melyik munkát szeretnéd végezni. Egy 13-as már fel volt véve, úgyhogy én benyomom a 14-est. Ezeket külön meg tudod majd adni a rendszerbe, de szerintem ezeket nem fogjátok használni. Nagyon pötyögős, és itt, ezen a jobb oldalán látod, hogy tudsz lépkedni a menüpontok alatt. Tehát az Enterrel lejjebb mész, az F3-mal, ami az F4-es volt az Enter, az F3-mal tudod a két különböző column-ot állítgatni, hogy majd melyiket szeretnéd, de menjünk vissza a 14-eshez teljesen, és itt van egy F2-essel, látod, hogy rögtön tudsz menni a loadra. Én itt beállítom, hogy a job recordom legyen mondjuk 14-es, átmegyek a loadra, lekerül oda a kiválasztás, és mondjuk azt mondja neked a sofőr, hogy ő szeretne 13 tonnát vinni, tehát beírod, hogy 1300, ki van jelölve a 13 tonna, és ahogy mindig, select-tel konfirmálod. Itt a hashtaget megnyomod, puff, át is vált rögtön neked a 14-es job recordra, ott van, hogy mennyit kell még pakolnod, mennyit pakoltál, itt majd jelölni fogja, hogy hány kanalat használtál, és hogy mennyi van éppen a kanalatba.